Óriási szeretettel üdvözöllek ismét a legújabb Piramisos Srác videóban. Immáron ez a 10. videóm, és rögtön az elején szeretném is megköszönni nektek azt a rengeteg hozzászólást, kommentet, szeretetet és trollkodást is, amit kaptam tőletek. Az első videóm után néhányan azt gondolták, hogy csak a sumér és anunnaki vonatkozás lesz a témaköröm, de ott is elmondtam, hogy nem. Eddig hetente 2 alkalommal jelentkeztem nektek egy ufós, szellemes vagy más paranormális témájú anyaggal, és ez ezután sem lesz másképpen. Azonban egy dolgot megígérhetek. Minden 10. videóm egy anunnakis anyag lesz egészen addig, amíg ki nem merítem azt. És akkor visszatérve az első videómra, ami az Anunnakik érkezése és a Mars arca címet viseli, azt itt a jobb felső sarokban bármikor el is tudjátok érni egyetlen egy kattintással, ugyanis ahol annak vége lett, az most pontosan onnan folytatódik is. Ott hagytam félbe a történetet, hogy az Anu és Alalu között folytatott véres összecsapás eredménye az lett, hogy Alalut száműzték a Marsra, hogy ott halljon meg. Ez így is történt, majd amikor Ninmah 50 női Anunnakival elindult a Földre, megállt a Marson Anu parancsa szerint. Anzut feltámasztotta egy különös eszközzel, aki elmesélte, hogy méltó tisztességgel eltemette Alalut a bolygón egy hegyen, majd a jelenlévő Anunnakik belevésték Alalu arcát abba a bizonyos hegybe, hogy emléket állítsanak ezzel annak a személynek, aki megmentette a Nibirut azzal, hogy megfelelő mennyiségű aranyat talált. Innen pedig úgy folytatódik a történet, hogy Anzu lett a Mars parancsnoka, és a jelenlévő Anunnakikkal megépítette a lakmubázist, ami egy állomásként szolgált az arany karaván útjának a Föld és a Nibiru között. A Mars munkásai voltak egyébként az úgynevezett igigik, ami annyit jelent, akik figyelnek és látnak, róluk majd még fogok beszélni a későbbiek során is. A Marsról Ninmah egyenesen a Földre érkezett, ahol Enki és Enlil már várta nővérüket. A nibirui űrnő mindenről beszámolt az addig történt dolgokról, a nibirui helyzetről, Alalu haláláról és Anzu feltámadásáról is, aki immáron parancsnokként a Marson épít bázist a karavánnak. Ninmah első tette az volt, hogy táskájából elővette a gyógyítás magjait, hiszen orvosként tudta, hogy a Földön lévő Anunnakiknak szükségük lesz rá. A növényleveléből gyógyszert készítettek a későbbiekben, és minden más egyéb élvezeti cikket is, például sört, ez volt ugyanis a gabona. Aztán Enlil megmutatta Ninmahnak a bolygót, valamint azokat a területeket, ahol városokat építettek maguknak. Itt kezdődött el az első viszály az Anunnakik között, amire most konkrétan nem szeretnék kitérni, hiszen egy igen bonyolult családfelemzést kellene felvázolnom nektek, és nem szeretném, hogy ez elvigye a fókuszt. A lényeg, hogy az Anunnakik rengeteg aranyat bányáztak Afrika kontinensén, és a terveknek megfelelően az igigik azt el is szállították a Földről a Marsra, majd tovább a Nibirura. Azonban mivel ez egy nagyon fáradtságos munka volt, fellázadtak, hogy több pihenésre van szükségük, nem bírják a tempót és szó szerint halálra dolgozzák magukat. A munkások lázadásba kezdtek, felgyújtották szerszámaikat, és a munkát is abba hagyták. Enki fülébe jutott ez a hír, aminek hatására létrehozta fiával, Ningirzidával az Életháza nevezetű komplexumot, amit egyébként simán nevezhetnénk laboratóriumnak is. Azon kezdett el dolgozni, hogyan tudná megkönnyíteni az anunnaki munkások életét, és kísérletekbe fogott. Enki ugyanis, mint azt említettem az első videóban, minden megfigyelt a bolygón, ahogyan a füves sztyeppéken egyenesen járó majomszerű lényeket is, azaz azokat a teremtményeket, amelyeket a mai tudomány előembernek, Homo erectusnak nevez. Enki pedig előállt egy tervvel Enlilnek, hogy hozzanak létre egy primitív munkást, egy úgynevezett Lulut, aki majd elvégzi a munkát az Anunnakik helyett. Ninmah határozottan ellenezte a gondolatot, hiszen nem csak orvosként volt bölcs, de olyan spirituális gondolatok is elhagyták száját, ami mai létezésünkre is azonnal konkrét válaszokat adhat. Úgy vélte ugyanis, hogy a világ mindenségben minden egyes értelmes lény egy örökkévalóságon keresztül fejlődik, és nem emelkedik csak úgy ki a semmiből. Enki rögtön el is terelte a szót, és igazat adott Ninmahnak egy olyan magyarázattal, hogy de hát ez a lény már létezik, itt szaladgálnak a sztyeppéken, nekünk csupán a mi DNS-ünket kell keverni az övékkel, és megszülethet Lulu, a primitív munkás.
Az életházában pedig már Enki számos kísérletet végzett az előembereken, és megfigyelte, hogy ugyanúgy férfiak és nők, ugyanúgy egy kettős spirálú DNS-sel rendelkeznek, akárcsak az Anunnakik, és ha ezt a két örökítő anyagot egyesíti, akkor felszabadulhatnak a nibirui munkások a nagy teher alól. Enlil erős ellenérzését fejezte ki a gondolatot illetően, hiszen egyértelműen látta, hogy egy rabszolgafajt akar Enki létrehozni, amire annyit mondott, hogy a Nibiru már rég eltörölték a rabszolgaságot, itt a Földön nem lehet folytatni ugyanezt, főleg nem egy olyan lénnyel, amit az Anunnakik hoztak létre, és előtte sosem létezett, hiszen a teremtés cselekedete kizárólag a mennyei atya kiválósága lehet. Hoppá! Enlil tehát elmondta, hogy valóban létezik egy Isten, egy teremtő, bárhogyan is nevezzük. Enki persze úgy reagálta le ezt az ilyet konfliktust, hogy ígéretet tett, nem lesznek rabszolgák, hanem az Anunnakik segítőivé válnak majd. A saját képükre formálják őket genetikai képességeikkel együtt természetesen. Megvan a bibliai azonosság? Remélem igen, mert ezt a sztorit pontosan innen vette át a Biblia, ráadásul eléggé hiányosan. Végül Ninma megértette Enki álláspontját, és azzal takarózott a továbbiakban, hogy a mindenség atya azért adott bölcsességet az Anunnakiknak, hogy azt hasznosíthassák, és ez a jelenség is egy esély, hogy sorsokat beteljesíthessék. Enlil ezen a ponton már helyeselt, hiszen úgy vélte, hogy az is a sorsuk volt, hogy a földre kerüljenek, és itt bányázhassák ki az aranyat, ami majd megmenti a szülőbolygójukat. És ha ez a Lulu megteremtésével jár, akkor vegye kezdetét a folyamat. Azonban ez egy akkora kényelmetlen döntés volt, hogy Anu elé tárták az ügyet, és a nibirui tanács is összeült, hogy pontot tegyenek a mondat végére. A döntés egyértelmű volt, mentsék meg a Nibirut mindenáron. Ha ehhez egy új lényt kell létrehozni, akkor legyen úgy. Enki megkérte Ninmát, hogy segítsen neki Lulu létrehozásában, és megmutatta neki eddigi kísérleteinek eredményét. A horrorfilmbe illő látványt Ninma nagyon-nagyon nehezen fogadta, ugyanis Enki a földön lévő valamennyi állat genetikai keveredésével próbálkozott új lényt létrehozni. Az ősi és ókori mitológiai lények is ezek a félre sikerült genetikai beavatkozásoknak az eredményei. Ninma végül is becsatlakozott a projektbe, és mind nőként, mind pedig tudós orvosként is volt rengeteg jó meglátása az ügy pozitív végkimenetele érdekében. Laboratóriumi körülmények között így egy női Homo erectus petesejtjébe belefecskentezték az Anunnakik örökítő anyagát, és azt beültették a női előember méhébe. A megtermékenyítés sikeres volt, és a születés után az új lény rohamos fejlődésnek és növekedésnek indult, ezért nem maradt sajnos életképes az eredmény. A további próbálkozásokban Ninma rengeteg módosítást végzett a genetikai felépítésben, majd megismételte a beültetés folyamatát. Ez az eredmény már sokkal sikeresebb volt, látszólag a Lulu már alkalmas volt szerszámok használatára, de az egyiknek problémái voltak a látással, a másiknak nem fejlődtek ki a szaporító szervei, a harmadiknak pedig a tüdeje sem volt tökéletes. Enki arra a következtetésre jutott, hogy talán egy földi anyagban kell elvégezni a mesterséges megtermékenyítést, majd azután beültetni az előember méhébe. Így agyagból formáltak Petri csészét, és abban végezték el a műveletet. A beültetés követően már majdnem sikeres volt az eredmény, de a megszületett egyed még mindig nem volt ember, például beszélni nem tudott. Ekkor azt a gondolatot vetette fel, hogy eddig mindig csak földi egyedekbe ültették be a megtermékenyített petesejtet, mi lenne, ha egy Anunnaki méhével próbálkoznának, hiszen ez lehet a kulcs, hogy a saját képükre és hasonlatosságukra hozzák létre az új fajt. Bibliai analógia, szintén. Kemény, mi? Sokaknak fáj az igazság, tudom, de hát ez van. De lényegében Ninma miután gondosan mérlegelte a helyzetet, kijelentette, hogy vállalja a kockázatot, és ültessék az ő méhébe a megtermékenyített petesejtet, és majd ő kihordja a magzatot. Így is lett, kicsivel több mint 9 földi hónap múlva Ninma megszülte az első férfi embert, aki immáron tökéletes volt. Testét nem borított a szőr, végtagjai kifejlődtek, és minden emberi tulajdonsága egészségesen megvolt. Az Adamu nevet adta neki, ami annyit jelent, mint a föld agyagja. Ninma a továbbiakban 7 önkéntes Anunnaki nőt fogadott az életházába, akiknél szintén elvégezték a beültetést, és szintén egészséges férfi egyedeket szültek a világra. Immáron Adamu tökéletes genetikájának az eszenciájával.
Azonban tudták, hogy az Anunnakik nem folytathatják ezt a végtelenségig, hiszen hosszadalmas folyamat volt, idővel meg nem álltak túl jól az arany kitermelése kapcsán. Enki ezért azt szerette volna, ha az ember önmagától képes szaporodni, de ezért még létre kellett hozni az első nőt is. Ezért módosította a beültendő örökítőanyag felépítését, és azt beültette felesége, Damkina méhébe, aki császármetszéssel megszülte az első nőt, akinek a Tiamat nevet adta, ami annyit jelent, az élet anyja. Enki azt kérte, hogy Adamu és Tiamat ne a munkával töltse életét, hanem mint az elsők menjenek Edinbe, hogy az összes Anunnaki láthassa a megmentőiket. Az Anunnakik örvendeztek, azonban egy probléma ismét felütötte a fejét. Az első emberek ugyanis nem voltak képesek szaporodni. Ningizida megfejtette a rejtélyt, amit mai nyelven úgy tudnánk megfogalmazni, hogy a párnak csak 22 kromoszómája volt, és hiányzott az egy, ami pontosan a szaporodásért felelős. Ekkor Enki és Ninma magával vitte Adamut és Tiamatot Shurupbekba, a gyógyítás házába, ahol műtéti beavatkozás során a mesterséges altatásban lévő Enki bordájából Ningizida kivonta a szükséges kromoszómát, és beültette azt Adamuéba, Ninma bordájából pedig Tiamat bordájába. Adamut és Tiamatot visszavitték Edinbe, akik immáron öntudatra ébredve eltakarták meztelen testükön nemi szerveiket, hogy különbözzenek a vadon élő állatoktól. Enlil azonban felháborodott az Enki által teremtett emberek láttán, és azon, hogy az Anunnakik összes tulajdonságait magukban hordozzák. Ezért bosszúból kiűzte őket az Edinből. Enki azonban nem hagyta hátra teremtményeit, és egy Edinhez hasonlatos, csodálatos vidékre vitte őket, ahol megismerte Adamu és Tiamat egymás testét, aminek következményeként Tiamat ikreket szült. Egy fiút és egy lányt. A nevüket sajnos nem tudjuk, de ők minden bizonnyal még nem a Leia Organa és a Luke Skywalker voltak. Az Anunnakik történetét pedig innen az ember teremtésétől és Adamu, valamint Tiamat gyermekeitől fogom folytatni, ahol a Káin és Ábel sztori, valamint az özönvíz is más aspektusokban kerül majd bemutatásra. Pont úgy, ahogyan eddig még nem hallottad, de pont úgy, ahogyan az minden bizonnyal meg is történt. Most megköszönöm, hogy itt voltál velem ismét. Kérlek, írd meg a videó alatt itt kommentben a meglátásodat a történettel kapcsolatosan. Rettentően kíváncsi vagyok rá, hogy te hogyan vélekedsz róla. És ha tetszett a jelenlegi tartalom, akkor kérlek, nyomj nekem egy lájkot, és iratkozz fel a csatornámra, hogy mielőbb értesülhetsz a legújabb tartalmaimról. Addig is vigyázzatok magatokra, innen folytatjuk, puszi nektek, sziasztok és rock and roll!